Will execute a series of burns that are going to gradually raise its orbit to align more closely with the International Space Station. Remélem leszünk egy páran, in the animation on your screen right akik now. végig izguljuk. After doing enough of those burns, SpaceX they'll put Dragon. update. Oh, sounds like we're going to get a weather update real quick for the crew. Go ahead, SpaceX. Yeah, we're currently just evaluating a constraint on Közben the nézem, field hogy mill rule, sikerült which looks at rendesen. lightning energy dissipation. We Úgy néz expect ki, to have hogy igen. an update at about T-20. And Azt nézem, mert most ez úgy van megcsinálva. Jó, a chat is működik elvileg. Hogy a full screen monitor képét raktam be az OBS-be. Okay, so now Az egy elég ilyen we're gonna find baltával, out in about 6 minutes if we're going to have enough time. And John, I was baltával referring to a couple megoldott of those weather situations where we have to have a certain mutatvány. amount of time. In this case, with the field mills, about 15 minutes. So they have A kérdés az majd még az lesz, to really make sure that we're going to have enough hogyha time nagy Isten írnak többen is, we're going to be listening for that weather akkor a update in just a couple of scrollozódást hogy minutes, oldja but meg. it is going to be a pretty interesting trip uphill for them once they actually get on orbit. Vagy ne And a very izguljak, exciting countdown with 6 minutes to figure out if we annyian are úgyse launching fognak írni, today. hogy ez kiderüljön mi. Targeting back Hozok to még what we vizet. were talking about, Az még next belefér. Dragon will Még make van its 26 approach and actually percünk. dock with the space station. This is a Utána very még different nyilván process from egyébként what nem we've tudom, seen mennyi with idő Dragon alatt cargo érnek deliveries oda. in the past, which used a process Hát called ott berthing. például ennek Now, utána berthing requires a nézhettem volna, spacecraft to hogy approach the station and then stop so a crew member can maneuver the station. mennyi az utazási idő egy ilyen projektnél, mennyi idő alatt érnek oda az űrállomásra. Stage 2 cryo-helium load started. Elvileg olyan marhasok nem lehet, Autonomously mert with no crew aboard the hogy station. hát nem tudom. It's typically a faster process, both when arriving and leaving, but it does still require pinpoint accuracy to approach safely. Once captured, a spacecraft then gets attached to a common berthing mechanism. It's the same type of port that we use to connect Nézzük, each of the miről modules beszél a together on board Manus. station. It's a little bit slower process than docking, but the hatches are significantly larger than docking ports, which makes them perfect for bringing up large cargo items. Dragon will spend up to 120 days docked before preparing to return home. Jó, hát nyilván a dokkolás az hosszú idő. Nem tudom, mennyi az az út. The crew will close out the cabin, Amúgy. perform final system checks and configure the vehicle for Hát ugye maga az űrállomás, az közel kering a Földhöz, tehát Dragon will complete 2 departure nagyon burns using hosszú its út Draco nem engines, lehet. pushing it away from the space station. And then A after dokkolás Dragon az departs the nyilván station, el it's fognak ready for its pöcsölni. takeoff, and that'll have deorbit entry and landing and a number of other operations. If you're looking at this animation, it might look like we're playing the one we played originally in reverse, because that's kind of how it goes, but just a little bit quicker. All of the operations following the final departure maneuver will include things like trunk separation, closing that nose cone again, executing a deorbit burn, and once they're inside the atmosphere, deploying drogue and then main parachutes, and then finally splashing down off the Florida coast, at which teams will move in. Azért milyen durva lehet már ott ülni órák óta abba a kabinba. Arra várva, hogy alágyújtanak. Az elég kemény lehet. All right, thanks, Dan. If you're just joining us, we are now T-minus 23 minutes and 48 seconds from the first launch of astronauts to the International Space Station from U.S. soil in 9 years. We're going to find out in less than 4 minutes if the weather looks good for that. And this will mark the beginning of a new era where more Hát people nem will be hiszem, able hogy to túl fly to space kényelmeset than ever csinálták. before. Szerintem a fő In fact, we took a szempont poll a little bit earlier to ask you if you had the opportunity to fly to space, az would az, you hogy go? kibírja, And 86% és of minél those who were könnyebb watching legyen. answered that you would go to space. That's an incredible number. I think, Szóval realizing that szerintem you don't have to be a military astronaut or a NASA astronaut to fly in az, space. hogy kényelmesen üljenek, az úgy kb. A 150. menüpont volt a checklistán. So I think that's why the numbers are so high. Yeah, and we are really thrilled to see Még all azt the is el folks tudom watching képzelni, hogy along direkt online. I know we törpéket certainly hope toboroznak, hogy that this is a beférjen. go, but we're going to hear a little bit of a weather update in less than 3 minutes now. And Leland, I know they're waiting for a weather update, and they've come, almost all the way down the count. What do you think Bob and Doug are thinking about right now? We on SCS 129, we were
having some weather Egyébként az problems, előbb and I think mondták, we're hogy getting mikor close to the lőttek ki countdown, utoljára and then it seemed like the sky just cleared up right above our űrhajót. heads. We saw it and we knew where we were going. 9 And éve, you vagy, know, we vagy always know that mikor you can dobta have be a any types of tüdőközőt delays, a fuel, crop űrsikló delays, projekt? all kinds of things that can happen. But we've trained 8-9 over and over éve, and vagy over mit again mondott? for these 9? types of scenarios. And so, you know, we want to be safe. We want to Jó be safe for our kérdés. families, and we'll, you know, do this another day if it doesn't work with the weather. I love that John I always says weather. It's that thing that everybody talks about, but no one can do anything about it. I know. And it is this interesting thing of just, you know, succumbing to Mother Earth. She's going to tell us if we can go or not today. Right. Yeah. Well, if it happens, I mean, look at it this way. Bob Szabad and Doug got ragom. one really great Örülök, hogy rehearsal, jöttél. It's always Izgulni best egy to practice kicsit. and practice and practice, yes. 2011-ben 9 again, éve, we're akkor less than 2 jól minutes now tudtam, from kemény vagyok. that weather update that is going to go directly to Bob and Doug, and we will quiet down so we can listen in for that, because I know we can't wait to find out what that is, and those of you watching that have been following along, Nem we are tudom, én eagerly valószínűleg most waiting to hear gondolkoznák el a whether the kabinba weather is arról, going to be a hogy még showstopper today. van egy 20 percem elkezdeni rágni a kijáratot. Még van egy 20 percem arra, hogy valami szökési tervvel előálljak indulásig. Igazándiból These clouds can mégsem. seem really deceiving at times, right? You see the blue skies peeking through and you think everything's fine, but you just don't know. Hát That's why we nekem have a those No launch Man's weather Sky officers. jutott Absolutely, eszembe. and I know, you know, we've talked about it before, but it's not just the weather in Florida that they're looking at. They've got to look Szerintem az is at weather eléggé downrange. If they were to have an abort in flight and they needed idejére. to come down somewhere in the ocean, they need to consider what the weather's like out Közben there, tolom varul a because túróhoz, recovery itt na teams még have to 20 go out and perc. get them in a situation like that. So there's so many variables, and that's why not just with this flight, but lassan with every megverem human space izé flight we've had in the past, there's Putyint. always a very good chance of Azt ígérte, itt scrub lesz, because aztán semmi. Csönd van és hull a szem. because you do have so much criteria that you have to meet. And we're going to listen in now. We're just seconds away from a weather update. Stage 2, RP1 load complete. Ja, meg tényleg, most már elég sokat írtatok, működik a scrollozódás abba a vacakba? Hát nem tökéletes. De végül is jó az úgy. That is liquid oxygen you Hát, see venting off the rocket. That's completely úgy normal and akartam expected. összehozni, tudod, hogy We're standing by for a weather update. az ilyen félbevágott cuccok ne jelenjenek meg, de az még sose sikerült rendesen. I don't think we're going to get there with any of the rules today. Jó van. I mean, Hát another reméljük, 10 minutes hogy past T0. nem száll el menet közben, már mondom ilyen 16:45 local. I think we'll probably be clear on all the rules, but nagyon balta megoldással csináltam meg. Okay. We're going to check back in with you in about 2 minutes. And then I'll De ha nem nyúlok hozzá, akkor elvileg nagy baj nem lehet. Okay. Yeah, there's some of them are starting to count down, but we still have one above 2,000. So if that gets below. Nagyök Putin, jó van. Na, hogy nézem, már kigyulladt. Jó, nem csak melegítenek, gondolom valami And that hajtóműre. didn't sound great right there. That was the weather net going out, but we're still standing by for a final decision. Már kigyulladt. Azért tudok értelmeseket hozzászólni. Jó van, mutatnak ők is ilyen távoliakat. Még én nem tudom, régebben ilyen felvételeken tökre az látszott, hogy vannak kint egy csomóan már, mint így emberek, And akik we're going to elmentek continue to listen in for megnézni. an update, but in the meantime, we're going to go over to John Innsbrucker at SpaceX headquarters in California. John? Ja, nekik nem szóltak, hogy már egy Dragon kicsit SpaceX úgy on weather.
we're still not Kicsit currently. and counting. LD is We are still still red Na, on és weather. tessék, expect an update from LD. We're waiting itt a in about tökéletes another alkalom, hogy le minute tudjuk for one mérni, final check with weather. mennyit csúszik a We're gonna check stream, with T-minus 17 minutes possibly. We don't really mert hogy expect van the benne heat to have timer. improved. The weather officer was not optimistic Mert csak azt that kéne the tudni, weather would clear up that rapidly. We did hear the Ezt launch hogy director tudjuk Mike kinyomozni? Taylor joke that, you know, 4 if we másodpercet? could Azt move honnan 10 tudod? more Ja, már minutes nézed eredetibe past is. the Aha. T0, weather conditions may improve, but Mike was not able to do that. We have an instantaneous window today. Na, tehát azért mondom, So 4 17 másodperc minutes, we az want to make bugyi, that az nem call sok. because shortly after that we will begin loading liquid oxygen onto the second stage. So if we're not going to have the opportunity to launch, if the clock's going to run out, stand by. Continue to violate a couple different weather rules. Még akkor van gond, ha elszáll a Time alapstream. to allow for a launch today. We go ahead and end today's launch attempt. Launch control. Good. And the Na mindegy, 17 perc van durván hátra, meg a utazás, meg dokkolás. launch abort has started. Azért ez már Dragon nagyon SpaceX, modern kabin. Ha unfortunately, megnéznétek egy ilyen you're orosz not going to kabin, launch today. You are go for az még sokkal 5.100 inkább launch úgy script. néz ki, mint mondjuk a Nostromo, meg a régi skifikbe, hogy ilyen 5.100, it was a 50 000 gombkar, we understand, and we'll meet you there. kis tekerőpotméter, meg Copy all. tele van We've baszva heard the gombbal call az from the crew. egész. They have been informed. Launch director Mike Ebben meg Taylor amennyire így has kintről lehet called a látni, scrub for the néhány day, érintő and we got képernyő, the aztán feedback hello. when the Dragon team informed Bob and Doug. Ugye? They said we gave it a good try, but they understand, and we are here to try another day. De egyébként So álljon right már meg now a we menet, did az milyen érintő officially hold the képernyő, clock. It looks like a T-minus amit 16 ilyen minutes, 54 basszó seconds. kesztyűben meg lehet The nyomni. launch automatic sequence that controls Próbáld the meg a Falcon telefonodat 9, nyomkodni the egy loading ilyen of propellants, bunda the kesztyűben, nem cycling fog valves. sikerülni. That is also stopped. We now proceed into what is a normal scrub sequence for us. We practice this every launch. So now we move into safely taking the propellants, the pressurization gases back Jó, nem on azt the mondom, hogy first and bunda second kesztyű van stages. rajtuk, de hogy érted As a things get lényeget, into a hogy safe configuration, then we will azért gondolom ez egy ilyen disarm the vastag escape system on kesztyű Dragon, azért. and we'll Go ahead, bring the Mike. crew access arm back around Yes, sir. the So we're at 75% spacecraft. on the So right fuel tank now, stage. we got down Box to is up just 69%. inside 17 minutes. On the second The stage, hardware was we're at working 97% very well on both for Dragon RP, and we spacecraft. ended the attempt before We had the fuel loading going on. We had liquid oxygen loading going on, everything but the second stage. usually about 10 And the minutes weather longer than just needed a little bit more time to clear the Látod, conditions. Putyin az a durva, mindig Have that time panaszkodtok, because we hogy had an instantaneous window. nagy a And so latency. with that, SpaceX launch Erre director kiderül, hogy 20 had to call másodperccel upon the előrébb input from vagyunk. Okay, weather, Dragon, copy had to all, about call 30 a minutes. scrub Thank for you, the Mike. day per the safety rules that we have. Jó, for hát this gondolom flight. úgy csinálták So meg right a now the team képernyőt, is hogy undergoing the nyilván lehet. post-scrub operations on both Dragon as well as Falcon 9, working with the range. No issues being reported right now as we start to go through that sequence. Akkor Putyinnak Everything már looks megér good. itt nézni, hogyha 20 And, másodperccel Dan, előrébb vagyunk. We had a good webcast going here until the very end. So, you know, we'll look at it as now we've had another great dry rehearsal. Last Saturday we did a dry one, És az ott I should micsoda? say, and today we've done a wet dress rehearsal. But Jó, sorry, gondolom we nem just couldn't pohár get there, tartó. Dan. Yeah, thanks, John I. And obviously, we can't control the weather. We came right down to the Lehet, hogy wire az a there, hoping tapipad. we could just squeeze in between those cloud systems to get a launch today, but it wasn't to be. But it doesn't mean we're done. We're going to have another attempt coming up in just 3 days, so we're going to be doing this all over again, essentially, on Saturday, on the 30th, and that launch attempt is going to be coming at Na hát durván van 3:22 még vagy p.m. Eastern time, so a little bit 12-3 earlier in perc. the day. It's going to look largely the same Ha to nem everything that we csúszna. saw today, with the crew waking up, going through suit up, making their way to the pad. So it's we're Igen, going to ott feel a lot of deja szolgálják vu fel a with kaját a that Saturday. stewardessek, persze. But still exciting. Safety is always first, so if weather was not there for us today, hopefully Mondtam, hogy az Saturday nem it will pohártartó, be Nandi, there ne for us and we will idegesíts. have a safe launch on Saturday.
De egyébként az lenne az igazi amerikai űrhajó, ha tényleg lenne ott egy pohártartó, és így lenne benne egy Coca-Cola, vagy valami fasság. Meg egy hamburger, vagy valami McDonald's-os zacskó, érted? Ez úgy lenne igazán rendesen Amerika egy hamburgerrel, meg egy kólával. We're going to continue and follow along with Bob and Doug until they're out of that capsule, as again they had started loading fuel onto the Falcon 9 rocket, so they'll have to wait until all that fuel comes off. They'll disarm the launch escape system, which still stays armed because they're still sitting on a partially loaded rocket. Vajon mikor szólnak nekik, hogy már füstöl az egész? Escape system, the crew arm will swing back out. They'll make their way once again back the way they came, and then it'll be back to crew quarters for Bob and Doug for a few more days. Na hát azért mondom, az elég amerikai hamburger meg a kóla. But if you're just now tuning in, wondering why we're not still counting down, we did have a launch scrub today. We were just a little. Na, de kíváncsi leszek, hogy összejön neki. Azért gondolj bele, mennyit tesztelték már idáig is a cuccot. Már küldtek föl automatával, meg minden szarra a űrállomásra. De azért hogy tele lehet most abszeggel a segjük azért, hogy azért az élő első emberek küldetés, hogy fog üzemelni. Azért az nagyon más, hogy fölülnek egy automatát, meg egy műholdat, meg az is nagyon más, ha beleraksz két pacákba. Szevasz, Sky! Tartsál velünk, izgulj, és reménykedj, hogy megússzál. So that's going to move us to our next attempt, which is coming up on Saturday, and that time is going to be 3:22 p.m. Eastern time, so a little bit earlier in the day for Bob and Doug and és egyébként az egyik nagyon durva fejlesztés, akár az űrsiklóhoz, akár az orosz megoldáshoz képest, hogy ha jól tudom, ez az első olyan űrkapszula, amiből ki lehet jönni, hogyha baj van. De se az űrsiklóban, se a Szojuzokban nincsen semmi olyan mechanika, hogyha baj van, akkor benne maradsz. Ebben meg elvileg van, ahogy Putyin mondja, ilyen vészkatapult. Persze nyilván még gondolom, csak tesztelték, mert nagyon kipróbálva, nem tudom mennyire lehet. And just a reminder for everyone still tuned in, it takes about 40 minutes for all of this propellant to come off of the Falcon 9. And while it is offloading that launch escape system on Dragon, which is designed to pull the capsule away if there's any issue with the rocket or anything on the pad, that is still armed. So we're going to continue to stay with this until all the propellant's off, and then we'll see the launch escape system get disarmed. Bob and Doug will be able to open up their visors again. The crew access arm will swing back out and link up with Dragon, and they'll make their way off and then down the tower. De ja, a részvényesek gondolom behűtötték a pezsgőt. A túloldalon meg ott van a piros telefon a biztosító társaság felé, hogyha megy a pukkanás, akkor így hívják a biztosító társaságot, hogy tejelni kéne. Vagy erre nem lehet kötni biztosítást, az is lehet. De egyébként maga a szkafander az elég ilyen kis vékony vacaknak tűnik, most viccen kívül. Tehát annyi sci-fi filmben meg mindenben csinálnak ilyen nagy robosztus szkafandereket, meg minden. Ez gyakorlatilag ilyen motoros ruha per bukós és a kategóriásnak néz ki innen. Nem egy első felhőbe akarják lőni. Hát igen, egyébként már volt többször olyan, hogy elhalasztottak egy kilövést az időjárás miatt. To watch this as they exit the vehicle eventually
and come down from azt tuti valami standing down tapipad, on amit launch ilyenkor day. masszíroz, mennyire nem lehet retardált, hogy Up simogatja. until the point of the scrub, Ez we a had a tuti really úristen clean irányítanak countdown. We're valamit. tracking any issues with Falcon 9 or the Dragon spacecraft, so always a good thing to see. We did have to scrub because of that weather. To be a little bit more specific, we were still in violation of one of the weather criterias. It was the strength of electric fields in the atmosphere that the 45th Space Wing and other weather operators are monitoring around the launch pad. And that's one of those rules where we need a certain amount of De time egyébként if we're most in a csak így violation. in this viccen case. kívül, roughly 50% on stage 1 ha launch. mondjuk itt and telibe we'll lőnek egy 55% esőfelhőt, vagy akármit, az igazándiból So the propellant offload on Falcon 9 continuing to go mit well. tud bezavarni But egy we needed a ekkora little bit more rakétának? time if we were going to be able to clear that launch weather constraint. And since we do have an instantaneous launch Esőfelhőben window sincsen today, semmi we weren't able to hókusz-pókusz, make it. So nem tudom. we hope for better Vagy weather coming up on eltéríti a Saturday, where again turbulencia our next launch attempt is going to be annyira. at 3:22 p.m. Eastern time, and we'll be able to go through everything. I mean, we saw them get suited up. They had a great ride. Ha out to the megszakad az pad. adás, akkor az All of their ufokat nem initial checks akarják on both the mutatni. suits with pressure checks, Hát, and communication checks went well. majd Able to ráfogják get the arra, hogy Dragon túl hatch sokan closed, the nézték, launch escape Máté. system arm, and Falcon 9 started its fueling, just not able to make a good weather window today. And as John I said earlier, it was just another great rehearsal today. De azért nem visszalegés jó, ezt a ruhát sikeres küldetés so tervezték. when Saturday comes or Hát when na we jó, have the day that we de can gondolom actually azért launch the az... vehicle, Bob and Doug Annak ki and kéne the bírni egy NASA ilyet and annak a SpaceX ruhának, team hogyha are mondjuk fully prepared mit tudom, egy with just kilukad, an extra elszakik a rehearsal on the levegő, belt nem now. tudom én. Yeah, as Vagy we nem, talked a nem couple kell of times throughout kibírnia our ilyeneket? countdown, the weather is a lot more complex when we're launching humans. You have some more stringent Nagyon kis vékonynak requirements néz in ki. place, not only around the pad, but in the case of De ha this meg nem jó launch today, semminek, we're also akkor minek looking at van whether the rajta, entire érted? ascent corridor Hát is valamire so biztos basically jó. the entire way that they were Csak flying tényleg olyan up the kis east coast vékonynak of the néz United ki. States in this launch today. We're monitoring that weather because Meg az a durva, hogy tudja forgatni a sisakodba. ascent abort, or basically Dragon firing off of the Falcon 9 Ha így while leveszi. flying into Szavasz. space. We have to make sure that Nem conditions are tudom. good in the sea states. Minden, de around tényleg these olyan, mint areas, egy just so izé. they're not going to be landing in the middle of a hurricane, which we Hát did have a tropical dumálhatunk, storm vagy forming az a right off baj, the hogyha coast most of South Carolina today, Messengeren just to help akarnál complicate things. fölhívni, azt nem tudom összehozni, mert And people might be asking if we nem knew volt the tervben. weather was going to be a little iffy today, why continue to count down? és csak Well, that is a the reason monitoron why we do all these lévő checks all teljes the way to képernyős countdown. cuccot In streamelem. Florida, the weather is, you know, pretty Ha sporadic. bármit elkezdek Sometimes állítani, a akkor thunderstorm or hurricane will pass akkor elmegy through. a Within kép. 20 minutes, it's gone, and we could have clear skies for a safe launch. Ha So 10 perccel ezelőtt írod, akkor már összehoztam volna, de elvileg 5 percen belül standard kilövés, és procedure akkor again to just continuing to azt már continue to inkább monitor megnézném. weather all the way down to the last minutes of the count, and Nem most cseszném we el, see ha what nem happens. muszáj. So today, unfortunately, we did scrub for weather, but we will attempt again this Saturday on May 30th. De ha van kedved írogatni, az teljesen jó lenne. De szóval visszatérve arra az űrruhára, szóval nekem azért nagyon kis vékony vacaknak 11 tűnik. minutes after the scrub was called, Nem mint hogyha nagy tapasztalatom lenne űrruhákban. De az biztos, hogy a régebbi űrruhák azok sokkal vastagabbak és robosztusabbak voltak. Between half and a third of each of the fuel and LOX tanks filled on the first stage. És ebből nem nagyon nézném ki én se, hogyha mit tudom én. Right per plan. The second stage fuel tank is offloading. That's going slower, but Nehogy Isten baj történik, akkor ez mit tud védeni. De lehet, hogy kibírja. The other thing that we're working on is the high pressure helium spheres, as well as the nitrogen spheres for the landing leg system. The pressure will be brought down on those, eventually getting it down low enough. Nagyon látványosan eltüntették a számlálót, lehet, hogy tényleg várnak valami felhőre. Permission, the SpaceX ingress-egress technician team will come back inside the caution area around Telefosott búvárruha mellett? Hát, hogyha tudja azt, mint a telefosott búvárruha, akkor az biztos. I'd like to point out that for those who are A kérdés, hogy whether tudja or azt. not having gone through this, putting propellant, pressurization gases on,
getting fairly Hát close már, to hogyha launch, betűszent whether egyet, that has akkor done benn anything marad. to wear out the Falcon 9 or the Dragon. Ezért The szoktak answer is egyébként no. nagyon odafigyelni If you can arra, recall, hogy the Falcon 9's designed for at least 10 flights, and ne by zabáld the tele time we get magadat up to a 10th űrsét flight, a we'll be doing testing to find búvárkodás, that we probably got enough űrkilövés margin to előtt. continue keep flying. Hogyha be akarnál hányni, akkor ne legyen, ami kijön, mert ha telehányod a űrruhádat belülről, akkor az úgy marad. Akkor az vidám lesz. Úgyhogy ez egy ilyen projekt. Bár gondolom így a kabinba kilövés előtt még esetleg le tudja venni a sisakot, megterelni, visszarakni. Kérdés, hogy mennyire van macerással rögzítve az az űrruhán a sisak. Ezt mennyire lehet. Aha, hogy mágneses aktivitást érzékeltek. Azért mondom, hogy valami időjárási ketyere lehet, ami miatt kicsit csúszna. Just having 2 people on board and closing the hatch and even pressurizing the propellant system does not eat into the margins of the vehicle. De hát az legyen a legnagyobb baj, hogy egy kicsit később lövik ki őket. The automatic sequences that we use routinely, both at the launch sites, Kennedy Space Center, Cape Canaveral, even Vandenberg Air Force Base, as well as in our Texas test site for first and second stage, those sequences are running. Propellant is coming off of the vehicle per plan. And we see nagyjából lassacskán idő lenne. Dragon spacecraft just waiting. De amúgy egyébként az a legdurvább benne, hogy viszont a végtelenségig nem húzhatják a kilövést, mert ugye úgynevezett ablakok vannak, most nem üvegablakra gondoljál, amin belül, hogyha az adott pozícióból kilövik az űrhajót, akkor el tudja érni az űrállomást. Ha nagyon túlhúzzák a várakozást, akkor ugye elfordul a Föld, elhalad az űrállomás, és megy a levesbe az összes pálya, amit ilyenkor kiszámolnak előre, meg lehet, hogy sokkal több üzemanyag kéne hozzá, bla bla bla, úgyhogy legalábbis ha úgy csinálják, mint régebben, akkor azért limitált a dolog, hogy mennyit lehet szórakozni egy ilyen kilövésnél, vagy leszállásnál. Azt nyilván nem tudom, hogy ez percekbe vagy órákba mérik, de azért van egy limit. Kurva jól néz ki, hogy csimogatja azt a pohártartót. Nekem tetszik. So, in the end, we can all look at Isaac Newton and Johannes Kepler for orbital dynamics telling us when do we launch, and that stuck us right in the middle of a period of bad weather. So there's my science lesson for today, Dan and Jesse. Appreciate that, John. That helps soften the blow of just moving past that T-0 time. But for anybody, if you're just now tuning in, wondering why Falcon 9 is still sitting there on the pad as we move past that T0, we did have a scrub for weather today, just not able to clear all of those constraints. We keep a very close eye on the weather around the pad and their whole way Dragon uphill. SpaceX for weather. De azért milyen jó kis ilyen kis retiküljük van, bakker. Right now, Bob and Doug are still inside. Dragon, go ahead for weather. Yeah, I just wanted to give you some more words on the scrub rationale. Yeah, so we basically scrubbed due to 3 rules that we were violating. Szavaszáron, hát arra várnak, hogy egyfelől most lőnék ki őket, de van időjárási anomália pont felettük. Ahogy KG is beírta, mágneses aktivitás van a felhőben felettük. Azért várnak. Yeah, we copy, Jay. We appreciate that update. We can see some raindrops. De amúgy nagyjából időben vannak, már 22:33-ra. Whatever it was too close to the launch pad at the time we needed it not to be. So we appreciate that and understand that everybody's probably
a little bit bummed out. It's just part of the deal. Everybody Szavaz was ready today, Tamás. and we appreciate that. And Bréko the neked ship was is. great, and we'll do it again. I think on Saturday. Az örülnék neki, ha nem halasztanák el. Beszarsz, bazd meg, koronavírus miatt még ott is maszkba ülnek az irányítóba az emberek. We got the easy job. Nothing better than being prime crew on a new spaceship. Egyébként tényleg elég durvásan felhős az ég, ha jobban megnézem. Alright, some great words from Bob and Doug. They're feeling good inside Dragon. They'll be ready to go when we make our next attempt on Saturday. Right now we're just still waiting for all of the fuel to come off the Falcon 9 rocket. After Stage 1 that, LOX and fuel roughly 20% and stage 2 fuel 36%. Azért mondom, hogy nem lehet túlzottan. a little over 20% on fuel, RP1 and LOX, liquid oxygen on the first stage, and then at about 26% Nem lehet túlzottan elhalasztani a kilövést, akár van felhő, akár nincs. Mert lemaradnak az optimális pályáról, és akkor onnantól kezdve szavasz. The crew will get to go to disarm the launch escape system. We'll see that crew access arm swing back into place. Hát akkor viszont patyára gyűjtünk össze. Of the Dragon spacecraft. Az cumi. De nem baj. You heard it live. Tökre szép a tengerpart, tessék. Már megérte. We were just 10 minutes off, unfortunately, but again today was an instantaneous launch. And as John explained, it's due to the orbital mechanics and making sure that at the time we launch, it will allow us to get to the space station on time and accurately. So you could see on your right screen, Bob and Doug hát akkor mindegy, akkor annyit tudok mondani, hogy majd megnézzük, hogy szombaton and still strapped into their seats. The launch escape system mikor is akarják still armed right pótolni. now as we are offloading fuel. És akkor majd összegyűlünk szombaton, ha van kedve hozzá a Plebsnek megnézni. Is complete, and this is just to ensure Köszönöm a the safety subscribe-ot. of Bob and Doug and make sure that they can egress safely. És nem tudom, ha KG van kedved szombaton, még nem tudom, hogy hány órakor lesz, ma fogalmam sincs. And just a reminder, today, just this first attempt, we're going to be right back here, looking like on Saturday for attempt number 2. Gondoljatok bele, az mekkora cumi lehet, a 2 asztronauta, bazd meg. Tökig adrenalinnal beöltöztetve, bent ülsz a kabinba, mit tudom én, legalább 3 órája. Beöltözve űrruhába, hogy na, kilőnek a picsába. Majd így mondják, hogy bocsi, borús az idő, ma mégse. Azért a szar lehet. As John I said, always nice to have a little bit more practice, and we'll be right back at it on Saturday. Na jó, viszont akkor igazándiból nincs mire. Nem tudom hány órakor. Meg fogom nézni, biztos, hogy írni fogják. Van egy Facebook program, Facebook oldal, ahol kint szokott lenni a menetrend. Oda nyilván ki fogom írni. Ezt megtalálod a leírásban, ha minden jól megy. De egyelőre fogalmam sincs hány óra, akkor lehet, hogy még ők se tudják. De mondjuk ők biztos tudják, mert nyilván kiszámolták előre, de... Hát viszont akkor szerintem nem tudom. Igazából mire nincs várni, akár le is lőhetjük a mai projektet. Már igazándiból akkor ezt nézhetjük, hogy bármeddig nem fognak történni. So they're staying there with the system armed until all the hazards are essentially removed and we bring the crew access. Megnézem hát, ha valahol írják, hogy szombaton mikor akarják kilőni, bár nem tudom, hogy ki lesz írva ilyen hamar. Launch director talking to the weather officer. Ezt mondja, hogy... Azt mondja, szombat este 21-22-re halasztották a kilövést.
If you're just now tuning in, we did not launch today. We did have a scrub because of weather. But as we were saying, we are looking forward to trying this again on Saturday. Our launch time on Saturday will be another instantaneous window, so we'll have to have the weather cooperate again. And that launch time will be at 3:22. Tehát elvileg szombat este 21-22. Last weather update put us at about 40% probability of violation. John, I can check me real quick. Hát gondolom, az nem olyan egyszerű, hogy akkor csalódottan kirúgja az ajtót, kiugrik és elmegy sörözni a tengerparton. Be vannak melegítve, gondolom, a rakéták, meg kell várni, még visszahűlnek. Nem tudom, mire várnak. Amúgy. About the 3 criteria that scrubbed us today, it sounds like in another minute or two the lightning and the attached anvil cloud rules will clear. The field melt charge in the atmosphere is still bouncing around, and so hey, we may need de biztos, hogy szombaton fogják kilőni, mert ez a hivatalos szöveg, hogy a next launch attempt is Saturday, május 30, 3:22, ez ugye ottani idő. Itt a RDT 19:22-re pedig pontosan 2 órát kell rászámolni. Úgyhogy az elvileg 21 óra 22 itt nálunk. És mivel ezt a hivatalos NASA oldalról nézem, gondolom ők csak tudják, mit akarnak. Szervusz fazekas, hát azért akarnak kilőni egy rakétát, hogy embert juttassanak újra Amerikából az űrbe. Szerintem ez egy elég jó indok, de ma már nem lövik ki, majd szombaton. Úgyhogy nem tudom, ha van még kérdés, sóhaj, akkor elő a farbával, hogyha nincs, akkor meg elnapoljuk szombat estére. Szeretem az almát, de kitörne a fogam. Föl kéne vágni. Nem tudom, mernék-e Dragon egyébként. Amikor kis hülye gyerek voltam, akkor mindig álmodoztam róla, hogy űrhajós leszek. Ha valaki azt mondaná, hogy most kilőnek, akkor valószínűleg azt mondanám, hogy kösz. Azok az idők már elmúltak. De az biztos, hogy állat lehet. To get to orbit with the performance of the Falcon 9 and the Dragon. Na, jó, viszont akkor tényleg, hogyha nincsen más, akkor... With a 1 second window, but once we get inside of 35 minutes, it becomes an instantaneous window for the Falcon 9, regardless of what the customer may be able to give us. So there's a little explanation for folks who are wondering why we have such a... Lehet, hogy ezt egész sokan néznek, a nemzetközi űrállomásról nyomnám a idióta játékaimat. And liquid oxygen is just about off of the stage. So things are clocking right along per the 40-minute timeline. Everything looks good, and we'll wait to hear that we're clear, and then when we get the call for Bob and Doug to go ahead and disarm launch escape system and the crew access, we'll watch. Ne húzzuk tovább az időt, a mai nap nem jött össze, szurkoljunk, hogy szombaton összejöjjön. És akkor lelövöm a streamet. Na.